Miért lehet ma bráncsolni 30 000 forintból Budapesten? Gyertek velünk ma a Fláva Kitchen Morba az október 6-a utcára, ami Michelin Guide által ajánlott hely. Déltől 4-ig bráncsolni lehet, 4 után pedig sima étlappal várnak titeket. A belső dizájnban is megjelenik az észak-afrikai, latin-amerikai, közel-keleti ikletés, ugyanis egyébként ilyen ízekkel dolgozik főként az étterem. A szép belső dizájn mellett rengeteg fajta koktél, illetve alkoholmentes ital található, mi a bráncsunk mellé egy smoothie-t, illetve egy narancslevet választottunk. Barátnőm egy tükörtojásos csedáros banánrolt kért, én pedig egy marhahúsos karamellizált hagymás sukkolásat választottam. Muszáj volt még kipróbáljuk a török tojást, ami mindkettőnk nagy kedvenc, egy gyönyörű folyós volt a tojásnak a sárga, és az ízek, ahogy látjátok, nagyon rendben voltak, illetve kértünk még egy rösztit, ezt egy kis tejföl és kaviárral dobtak föl. Innen el is indultunk a Kossuth térre, a Super Zirodából sose voltunk még, és szerettük volna 2 új illatot választani magunknak. Itt külön asztalhoz ültetek minket, és az összes illatot kipróbáltuk, sőt még pár olyat, ami ki se jött, elképesztően kedvesek voltak, és természetesen nem is távoztunk üres kézzel. Az étteremben még biztos, hogy visszajövünk, úgyhogy én jó szívvel ajánlom nektek akár bráncsolni, akár ebédelni terveztek.